következő műsorunk megtekintése 12 éven aluliak számára nem ajánlott. Figyelem! Következő műsorunk megtekintése 12 éven aluliak számára nem ajánlott. A program látássérült nézőink számára audio narrációval is elérhető. Figyelem! Következő műsorunk megtekintése 16 éven aluliak számára nem ajánlott. Figyelem! Következő műsorunk megtekintése 16 éven aluliak számára nem ajánlott. A program látássérült nézőink számára audio narrációval is elérhető. Figyelem! Következő műsorunk megtekintése 18 éven aluliak számára nem ajánlott. Figyelem! A műsorszám 12 éven aluliak számára nem ajánlott. Figyelem! A műsorszám 16 éven aluliak számára nem ajánlott. Figyelem! A műsorszám 18 éven aluliak számára nem ajánlott. Következő műsorunkat siket és nagyot halló nézőink a Teletext 888. oldalán feliratozva is megtekinthetik.